Sziasztok, én Árikoszka 12. sebb a videó most itt. Rálépünk a Google-ra. Itt egy disznó! Ahogy lássátok, itt van velem Zsolt Gamer 98. Aha, itt történik. Köszönöm legalább a videóbe. Na most köszönöm, itt van velem Hadember. Sziasztok! Itt meg van disznó! Ő a Desznyuk, Lelőttem. mert csak ezt tudja. Lövöskod. Menjünk gombára. Leüttek, és meghaltam. Hálámos. Itt van Pankix! A már csőszik. Csá, Pankix, megírjam. Moderátor, amit jelent? Te amit staff vagy az admin. Honnan szerket átadott. Ebben a videóban nem fogunk sok mindent csinálni. Most örültem le pár játékot, Na, fullusok. de már 1 perc megy. És nem akarom, hogy legyen hosszú. Nem hallok még, nem halkol még, mert De meg fog halni. nem halkol meg. Egyed azt az aranyalmát. A csatornámra iratkozzatok fel, Az enyémre is. lájkoljátok a videómat. A leírásban lent lesz az ő csatia is. És És ennyi. meg az MC csapatnak is. Az MC csapat az a nagy banda, a videós csapatja. Vegyünk valamit csak. Na, de ennek a videónak ennyi is lett volna vége. Ha tetszett, iratkozzatok fel, lájkoljátok, és a leírásban találjátok a csatornákat. Meg tudod már venni. Na, Nem. itt volt velünk Zsolt Gamer 9 Csa-csa. és Sádi Ember 1. Érdekli. Sziasztok!